Megfordítod egy kicsit a bal. Akkor most jön el. Hú. Milyen? Hú. A picit ez ilyen. Jön az ilyen. Világosok? Hát hova kennitek? Ide. Ide alulra. Oda? Én ide alulra csinálom. Réka, ne nyomják ki többet abból. De olyan pici. De elég. Már alig van benne. Na, kérem. Jó. Az olyan, mint a fű, nem? De. Jó kiégett fű. Na. De nekem is te virágosd. Én így csinálom a horgácsádon. Mi? Én is filmképezhetek. Te fessél most, jó? Jó. Apu, gyere! Jó. Ilyen. Hú, ezt imádom. Kész. Anyu, segítesz megfordítani? Itt meg lehet? Ja, itt meg lehet. Hey, én nem fejeztem be! Várjatok. De itt is ki akarom festeni. Jó, hát de hozzáférsz, nem? Figyelj, így. És akkor mind a ketten tudjátok festeni, jó? Jó. Nem zavar, hogy én is szeretnék festeni? Nem zavar. Mert a madarak meg fognak tőled ijedni. Nem. De. Nem. De. De akkor is. Azt mondta, ha meg fognak tőlem ijedni. Nem fognak megijedni. Azt mondom, a ruhától már. Nem. Nem fognak utcán. De, akkor is! Nem! De! Nem! De! Nincs vita. Nem! De! Nem! De! Nem! De! Az utca. De akkor is! Nem! Nem tudod, hogy mi az, hogy ne akkor is? Hát akkor így fogja világos zöld. Akkor én nyomok. Na, az a világos zöld. Vagy de.
Nem érted mi az, hogy nem igaz? Mert a mosómaci ellopja a nyelvedet. Nem. De. Úgyis nem.